Néha nem indítom el a kamerát, a legjobb pillanatokról maradt le negatívető rajongóan. Idáig az történt, hogy 11. perc 44-nél vagyunk, vagyis egy visszaszámol. Szóval még hátra van ilyen 9 perc, vagy 8 perc. Keresztesen 20 perc egy ilyen baromkodás, és így most kiugrálnak a kanik a bokorból. És akkor most még el, már az amerikaiak egy gólt belőtte, teljesen ki vagyunk. Ezért turkolunk, szóval is nem értem, hogy mit ordítanak, de mindegy is. Go, Habs, go. Ez azt jelenti, hogy go, Habs, go. Okay, lőj egy gólt. Nem, ez, a Habs az a kanadai csapatnak a neve. Ja? Habs. Nem mondtad. Nem. Ja. Go, Habs, go. Oké, okay. Hát akkor let's go. Let's go. Go, Habs, go. Szóval csináljatok már valamit, mert látok rúgunk együtt, ennyit akarnak mondani. Mert ja. Szégyen teszel rám az anyád úr Isten, itt azt mondja. Ugye? Előnyűben. Hát azt jó. Oda azt a falhoz. Oda azt a falhoz. Az amerikai. Ugye? Hogy mennek ezek az amerikai? Nézem, szóval gyertek át erre a térfére játszani. Olala. Lézem, ezt nézd szombol. Várj, ez egy jó csapat. Jó csapat a Pittsburgh, úgy nézve. Nem tudom, hogy a másikat. Everybody's so nervous. So do I. No. Jöjjetek már egy gólt, újra életben, hát olyan. Olyan nem mennek vissza. Olyan nem volt. Sok minden nem történt itt. Valala. Megjobb. Szála. Mi? Kóta. Ezek. Ez már kicsit kaporongol. Van valami a kapu felül. Nekem, hát kicsi a kapu. Pandem, mire bevallok egy kapusz? Kicsi? Egy cicka. Ott megy a korom, Amerikai megfogja. Kanadai tartsa magát. Hátra, előre, mennek el, tudja, hogy korcsajázra nekik, nagyon megy el, mindegyik. Ez előbb viszontszoltak egy hátizsákot. Confield, vagy ki, aztán kellett a nevét ki kellene. Úgy ordítottam, itt érted, hogy nem kedeltél. Várja, már meccs van. Várja, azt akarok beegyből. Milán, van kérdés csodál? Vagy maradnak mindig is? Ja. A következő időben átváltoznak, szóval kanadaiak jönnek ide, és ők nem átváltoznak. Szóval a következő fél időben? Fél időben átváltoznak. 7 perc marad a fél időben. Aha, tehát a fél időig 7 perc marad. Igen, de 3 éves kora ott a Kanadában az, hogy a periodot mondta az a náfagyat. Mondd ő mást is. Lágaszra, imádom a kis unokáját. Anyádat ordítasz föl, hát ezt rász kapod. Anyádba, Jézusom, Milán az ordít. Olala, amik ez kis papír, ide kell beúrni. Ide nézd, tedd már be neki. Nem teszik be. A boldogtalan marad az Amerika. Akkor nézd be. Ja, hopp! Ameno! Apitán! Már megint ott a... Nézd, kapcsolnak is, nézd. Olalalalala! Most majdnem. Nézd meg, halál ide. Tudod, milyen ideges vagyok, anyukám? Remegek, nézd meg. A gyűrűlet csúszik az ujjamról. Lőjetek egy...
Lőjél már egy gólt, lőjél egy gólt, hogy tudnék. Ó, kipad rá. Még ordítana. Most kezdődött a szezon, azért ilyen nagy őrjöngész, mert ez októberben indul, és már négy meccs volt, ugye? Csak jókat mondjak, Milán, javítsa. Go! Go, hub, go! Go, hub, go! Szurkolok, már Kanadaiba szurkol a cila. Nézzél oda! Oh, alé! Go, hub, go, mert rádrugok kettőt. Mi történt? Mitől fogalmam se? Kibe jönnek a játékosok? Mindenki idegbe. Nézzél! Elesett! Fölöttél! Hölölöm! Látod ezt? Látod ezt, Hegyi Dávid? Látod ezt? Most zúgnak, és valami történt, teljesen mindegy, te így zúg. Most letörlik a pályát, jönnek a feketék. Jönnek a fekete kani. Csálok. Ne egyél már, Muci! A nyolc után ne egyél! És ne csípszel! Hát nem igaz! Jöttek a fekete kalóriák. Az uborkát lehetett róla. Ne egy meg aztán, anyukám, 50 000 kalória. Hát ez oda. Na most. Hurry up. I mean, do something for these people. Another one. A kapus lé. Oh, úgy van, mert a két gól bement. A third. Csúkolni kell. Bement az első gól! Ólala! Nézd, egy gólt lőttek, és ezt a hisztit csinálják. Egy csicska gól, és ekkora hiszti van. Parancsolják! Silvuple! Sőt! Wow! Hey! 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 Nézzek! Egy csicska gól, és megy a hiszti! Hát és az amerikaiak! Ha? Csinál! Continue! Silvukle! Szállam! Le Billing Canadien, son premier de la saison compté par le Libéron 21, collecte une score, his first of the season score by number 21, Caden Gooley! Assisted by number 8, Mike Matheson! Et Libéron 14, and number 14, Nick Suzuki! Közben nézem a gyerekeket, hogy jól vannak, de látom, hogy jól van. Pascal nagyon figyel a baseball helyet. Mutat ki anyukám a képről a kiszlokavicsémet néz. Na, úgy aggódom, hogy nem vagytok kéhesek, hogy fogom jönni. Hogyha megyünk vissza, fogalmas. 20 percig rendkívül érdekelt ez a dolog, de mindegy. Mindennél nagyon nézem. Milyen fél idő van, és akkor jön a periód, ahogy ugye Milán hívja, a következő fél időnk, ugye. Na, húzzál ki a kanadai kapuból, mert rúgok rá kettőt. Ne menjek le. Ah, de lemennék pedig. Ah, itt művelnék. Hát, hogy bemegyek az öltözőbe, egy kis diplomatával. Nem lőtt kivétel a cicskagyás. Hát ez nem igaz. Így áll anyukám, így áll! Boa, allez! Tu bois bien. Elle boit très bien. Je suis très fiable. En büszke vagyok a kislányra. Úgy is szahíze nyeli a vörös bort, mint kacsa nökezni. Jó. Szájé. Jó. Értem. Szóval még 2-20 perc van. 20 perc. Most a 15 perc tünet. Jóknak a gyerekek, van popcornja, meg hot dogja is.
Jézusom, anyád tudja, hogy sörözöl, Ladie, amit meg egyszerűen. Májkis, és tényleg most megbeszélik az eredményeket. Az én italomban volt valami kék bogyó, és akkor ezen most háborogok is. A kislány most háborog. Jó, hát én mindjárt nem tudom, hogy kitől kérjek tanácsot, hogy segítsen. Can you explain to me what's going on here? Tőle nem, anyukám, tényleg. De én minden nézek meg egy rendes kanitért, kitől kérjek tanácsot. Na, az öreget berakták a pultba, hát nem fog haladni a sor, mondanom se kell, elég hosszú. Érted? Na, az a fiúk megbeszélik, a brothers megbeszéli, hogy what is this, why happened this, why not happened that. Igen, jó, a kicsit az öcsét előre küldte. Értem, hogy ő vegye a chipset, minden nem találkozom, millió ide. Ja, már 28 éves, még jó, hogy szörözik, hát akkor én már azt tudtam, erre van az előre. De még mindig reklamáljuk a bogyókat. Tudod, de valahol ott, ez Eloiz ott van. Nem Eloiz, de mindegy, most hogy Eliza. Elitillázsi szépfájlé szakci, nem tudom. Ott állt az előbb, várja, meg kell keresni a kislány, mert idegbe adta magát egy pillanat alatt. Lehet, hogy másik pulthoz ment. What is this? What is that? Oh, la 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 la. Mert mi a 86-oson kell bemenni, csak ugye át kellett mászni egy korlátra, mert a két dagikani nem állt föl. Hát mondom, jó van anyukám, akkor ez a körvigyém tűjjé a helyeden. Nem, már monsterben vannak, most már csak 3 perc van, és kezdődik az egész. Tehát megy az újabb fajtihű. Canadien de Montréal, ki van írva, hogy akkor egy Canadien de Montréal. Ott állítunk. Nézd meg az ilyen testvéreim jönnek, összefogynak el. Mérleg neki van, csap meg sapkát, vedd saját sapkát. Most megy az őrület, most felidézik az emlékeket, az nékertet. Tekerjé, menetelj anyukám, ellenőrizd a zseget. A zseget ellenőrized. Na nézd meg, tessék visszaülni, 3 perc van kezdésig. Nem tudom ezt így csinálni. Szállom. Várjál már, hol? Oh, regarde, nézd meg. Ils sont là. Êtes-vous bien, ça va? Est-ce que vous êtes content? Ouais. Merci. Allez, les Canadiens. Allô, Cogno. Mais encore, combien de temps on a? Az a jó, képzele, hogy ugye a passzál unokkal összén piacsal, de a Milán legalább egy jó 40-es, úgyhogy ő is ilyen komótos, tudod, úgy el van. Lerakod, minden nyugiba van, nem idegeskedik, menjél majd a végén, ugyant a Nicila, szájé. Nézd meg, már Szerge is táncol. Nyepenye májú. Annyit tudok neked mondani, követő rajongó. Mindig valami nagyon érdekeset betesztek. Most 9 perc van még hátra, érted? Viszont igen, 9, jól látod. Jól látod. 2-2 helyen. Helyen, jó, ott vannak. Köszönöm. Lesz egy csere, egy képfél csere. Várjál már, kislány unatkozik, nézeg? Fotózik, nézeg? Kislány fotózik. Milán, unya. C'est un unya? Szépen játszatok, szépen játszatok. Itt érdekel az a tiszta gól, amikor ezek így egymásra borulnak. Ó, te! Hú, de így vagy most. Ezeken oda vagyok.
China-ta ide a kiállt. Elita unja néha, és akkor próbál mint... Mit mondtak? Várjál, valamit mondtak, amire fújolni kell. Kétápá! Ennyit tudok mondani, jó papára. Nem is akarja, megint jöri, hogy jaj, életet, mert cigaret nem érdekel. Jaj, várjál. Várjál már, hol tartunk, mert várjál már, hol van az a csicska korong? Nem látok semmit, hogy jó helyen nyílott. Két kani között utáni. Várjál, a várjál, az már van, mert mindig kérdez valami hülyeséget, a kislány és valami. Kezd kicsegni? Tanzantan zsifed a kívül viszont. Várjál már, itt vagyok. Akkor gyaktak néhány litának valamire válaszolnom kell. Állandóan valami hülyeséget kérdez tőle, már idegbe vagyok tőle, most le kiküldöm piszilni szegény. De még egyelőre nem. Még maradhat a kislány, ugye? Patkány vagy, Tila? Lőjél már egy gót, hogy ordítsanak meg, legyen zene. Kurva életbe. Lőd! Lebedve ne lőd! Az a Kanada. Oh. Belődik a gót, akkor itt mindenki elkezd villogni a... De mint a 14 juillet olyan. Már láttad? Lőjél egy gót. Lőjél már les Canadiens, allez. Faire quelque chose. Oh. Nézzel, kapuáta mögött vannak. Kanadai kani nála ide, amerikai kani, nem, kanadai kani viszi. Kanadai kani viszi, amerikai védi, kanadai kani most lepasszolja, kanadai kani... Úgy, azt kéne ott megint ott borulnotok már, talán jól nézett ki. Érted, a válvédőben meg mindenben. Ezek azt, hogy ki vannak, hogy én itt magyarázok, de hát kit érdekel? Hát, amíg meg ki vagyok, hogy ordítanak. Mint az amerikai beküldtek egy másik játékhoz, hogy is jön a csicska ütőjére. Az ütőt általában a földön tartják. Nasza, ez valami olyan helyzet volt, hogy ezt nem tud elképzelni. Ezt senki nem tudta volna ilyen jól megcsinálni. Csak a 70-et. Most kezdődik a 14 juillet! Oh! Go! Nem tudom, mit kell csinálni, de ordítol! Ordítol, Milan! Oh la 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 la! Nézd! Mit csinálnak a kutinak ezzel tőlem? Örüljetek már! Pascal, c'est la fête! Oh la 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 la! Jó, ennyi volt, nyugi, taka, ennyi volt! Köszönöm a magasságos úr Jézus áldjon meg tégedet, várja már a kanadaiaknál van a bogyó. Kanadánál a bogyó, amerikainál a bogyó. Amerikai visszavetsz a bogyót, amerikai kani viszi a bogyót. Kanadai kani megállítja a bogyót, amerikai kani nem adja a bogyót. Elpasszolja már csak amerikai kaninak a bogyót. És a kapusza megfogja a kapusza a bogyót, és onnan is és repül a bogyó már repül is. A bogyó már repül is, akkor átlálasztott az amerikai kani. De a kanadai kani vissza a bogyót, nálunk van a labda, nálunk van a bogyó, menjél már, menjél! Vigyed, amerikai kani indekben van, kapuskan, amerikai kapus indekben van. Ali, passzol vissza. A pufi bírót ne lőtt föl. Pufi bírót ne lőtt föl, megkapol a pufára. Amerikai kani beállít. Új amerikai kanit állítanak be. Nála van a bogyó, beviszi, beviszi, és ez... Oh, merde alors! Putain! Ah, mais c'était juste! Nem baj, visszatámad, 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 elfekült! Oh, la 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 la! Oh! Hú, vele, húzni kell! Tudom! Tudja, ló, azt még kell ezt mondani, ah, én csinálom, haladok velük, érted? Ah, most mi az van?
Most ott miért van mire? Miért borult föl? Mi a baja? Nézzek. Ha levették a Várfi mészét, hogy mi történik? Majd a Pittsburgh. Oh my god, what a Hollywood Pittsburgh. Kiss kiss pass. Hey, yo, what's going on? Kiss kiss. Megsérült, itt a megszakadt. Meg semmi baja nincsen, ne játszod meg magad. Otthon, Bátonyba, ott játsz meg a magad, ne itt. Ott, Bátonyba, a szintereknél. Na jó, Trafa. Tudod. Veszélyim és rajongóim, az amerikaiak belőttek egy újabb gólt itt a Stanley kupán. És nagyon idegesek vagyunk, érted mindenki, jó magam is, ez a kicsi úgy halálideges. Teljesen a Milánnal nem lehet beszélni olyan ideges, hogy a Stanley kupán, érted, már négy gólt lőttek az amerikaiak, érted, mi meg hármat, mert nézzel, hogy a kanadaiak van fölöttöm. Kupán is nagyon figyel. Á, már megint nem tudom a nevét, de mindegy is, mert mindegy. Hogy figyel? A kisány. Eliza. Eliza is nagyon figyel, látod? Most megfogom, hogy egy... Várjam, azt nézze, ne engem, takar. Mi történik, várjál nézve? Ez a Stanley Cup-on. Látod eztet? Hegyi Ádám, látod eztet? Húzzatok ki onnan is ide, hát jöttek ide erre a térdére, mert ez egy van amerikai. Az rossz a gól. Mamma, nem tudom, mit ordítanak, de én is azt mondom, hogy azt tudom. Igen, vissza, mi benelőjettek még. Mind három, tehát még lehet egy egyenlítés. De mi a megtudjuk, hogyha egyenlítés van, akkor van-e olyan, hogy egy hosszabbítás? Van. Van hosszabbítás? Egy hosszabbítás van, és ha a hosszabbítás után még mindig semmi, akkor jön a penalty shootout. Akkor ilyen 11-es szerint, mint a... Igen? Igen. Mind a csapat 3-11-es... Kész, ça y est. Oh putain, c'était quoi ça? C'était quoi ça?